Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban lesz egy nagyon-nagyon különleges vendégünk, Theo, aki szintén magyar mint idegen nyelvtanár, Argentinában lakik, Perui a felesége, úgyhogy arról fogunk beszélgetni, hogy milyen kulturális különbségeket tapasztalt, mi az, amit nehéz volt megszokni magyarként, mi az, amit szívesen vett át. Theo honlapját pedig megtaláljátok a leírásban, hogyha szeretnétek megnézni, hogy hogy lehet vele magyarul tanulni. És akkor kezdjük is a mai epizódot. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Szia, Theo! Köszönöm nagyon, hogy elfogadtad a meghívásomat. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy miket fogsz mesélni nekünk. Először mesélnél arról egy kicsit, hogy ismerkedtetek meg a feleségeddel? Igen, persze. Üdv mindenkinek, sziasztok! Szóval a feleségemmel Argentínában ismerkedtünk meg. Ő perui, de mindketten Argentínában utaztunk egy pár hónapra. Én 8 hónapra akartam idejönni nyelvet tanulni, és önkéntes voltam egy gyülekezetben, egy keresztény közösségben, és abban az időben találkoztunk, és a 8 hónapból most már 8 év lett, most már 8 éve vagyok Argentínában. Abban az időben találkoztunk 2016-ban, de ő utána visszament Peruba, mert az egyetemen tanult, én Argentínában maradtam. Szóval 3 évig távkapcsolatban voltunk, és nem túl gyakran találkoztunk. Nem volt olyan nehéz, mert távkapcsolatban kezdődött minden, de 3 évvel később sikerült Peruba költöznöm munka miatt főleg. Egy nyelviskolában dolgoztam, de nem ugyanabban a városban, ahol ő lakott. Szóval továbbra is távkapcsolatban voltunk, de már nem 2 külön országban, hanem 2 városban. Én a dzsungelben laktam, vagy a dzsungel és a hegyvidék határán. Kb. 10 óra volt busszal Lima, a főváros, ahol ő lakott. Szóval 2 hetente utaztam általában Limába, de ez nekünk nagyon sok volt, mert 3 évig alig találkoztunk, szinte soha nem találkoztunk, és utána minden hónapban 2-szer találkoztunk, ez nagyon sűrű volt nekünk. És később a pandémia alatt költöztem Limába, mert a pandémia miatt nem tudtam folytatni a munkát a nyelviskolában, a diákjaim nem tudtak dolgozni, nem tudtak fizetni a nyelvórákért, és akkor kellett egy új lehetőséget keresni, és elkezdtem az interneten dolgozni, Limába költöztem, és talán 2 évvel később összeházasodtunk. Ez a rövid sztori A dióhéj. a kapcsolatunkban. Igen, dióhéjban. Teljesen átérzem, nagyon vicces, nagyon érdekes volt hallgatni, hogy mennyire hasonló a történetünk. Tényleg? Nagyon sok ponton. Mi is ugye távkapcsolattal kezdtük, nekem mexikói a férjem, és nálunk annyi a különbség, hogy 4 év távkapcsolat volt, és most 7 éve vagyunk együtt, szóval egy év különbségek vannak a sztoriainkban, de Igen. én is dolgoztam nyelviskolában, én is abba hagytam a Covid alatt, és utána teljesen online, vagy hát az internetre költöztem. Előtte is már egy kicsit tanítottam online, de akkor még volt nyelvsuli is, és ja, én még csak 3 éve lakom itt, de Rendben. ja.
Akkor te is a pandémia alatt költöztél külföldre? Nem, nekünk sajnos pont közben volt ez az egész borzalom. 2010, már nem is tudom, de 2019 végén volt az eljegyzés, és akkor hazajöttem januárban, és akkor kezdődött a COVID 2020. Március, ugye? Szerintem valahogy úgy. Igen. És akkor ugye Ez bezárt nehéz. minden iroda, meg minden, tehát hogy akkor kezdtük a jegyes vízumra a papírmunkát, és 1 év volt, amíg elfogadták. Úgyhogy akkor mi nem Wow. is... Nekünk ez volt a leghosszabb egyébként, hogy 1 évig nem találkoztunk. Nektek mi volt a leghosszabb? Nekünk 1 év és 9 hónap volt, de kiszámolja. Wow. Um, igen, abban az időben nagyon nehéz volt utazni, Mhm. munka, meg neki az egyetem miatt nehéz volt összehozni a szüneteinket, vagy szabadságot, és nem voltunk olyan messze, egy kontinensen voltunk, de eh, több mint 1,5 évig nem tudtunk találkozni. Wow. Jaj. De megértem egyébként, szóval aki nem volt ilyen helyzetben, az nyilván nem érti, hogy ezt hogy lehet így csinálni, meg úristen, ez milyen sok idő, hát akkor inkább szakítsunk, de hogy gondolom nektek is csak egyértelmű volt, hogy hát ha így kell csinálni, akkor így csináljuk, amíg nem tudunk együtt lenni. És ja, azzal is nagyon tudtam azonosulni, hogy mondtad, hogy hirtelen abból, hogy soha nem tudtak találkozni, az lett, hogy havonta vagy 2 hetente tudtatok, és És miről fogunk beszélgetni? igen, hogy nálunk is volt egy ilyen, amikor én kaptam egy ösztöndíjat Connecticutban, és akkor ott laktam 9 hónapig, és ugyanez, hogy egy országban voltunk, de én a keleti parton laktam, a férjem, most már férjem meg a nyugati parton, és 6 óra volt repülővel. Úgyhogy akkor havonta tudtunk találkozni, és akkor ez nekünk is ilyen, úristen, havonta találkozunk, ez milyen sok. Szóval nagyon más ez, igen. Na, és figyelj, mi volt a top 3 legnagyobb kultúrsok neked magyarként? Öm, Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mik jutottak eszedbe. Érdekes, mert amikor elköltöztem Magyarországról, gondoltam, hogy egy másik kontinensre érkezem, más emberek, más nyelv, biztosan nagyon más lesz, nagyon különböző lesz minden, és kész voltam mindenféle kultúrsokra, de amikor megérkeztem, igazából nem volt annyira más. Sokan gondolják, hogy Argentína az Európához leghasonlóbb ország Latin Amerikában. Nem tudom, hogy ez igaz-e. Ezt nem tudtam. Annyira másra számítottam, nem volt olyan nehéz, amikor megérkeztem, de volt pár furcsaság. Például az argentinok sokkal inkább szociális lények, mint a magyarok általában. És nagyon szeretnek hosszan beszélgetni, és a köszönések nagyon mások. Magyarországon nincs igazából egy ilyen standard mód, hogy hogyan köszöntjük egymást. Néha kézfogással, néha öleléssel, néha puszival, néha puszi és ölelés. Mhm. Igazából nem lehet tudni, amikor találkozol valakivel, akkor kell kicsit így Csak táncolni, és integetés nézni, hogy messziről. vagy csak integetni. Igen, és ez szerintem egy kicsit nehéz. Argentinában van egy nagyon standard mód köszönteni egymást, Tényleg? ami egy puszi a jobb, az arcunk jobb oldalán, Itt is. és Most, hogy ez mondod, itt is. ott is így van? Uh-huh. Igen. De Argentinában szinte mindenki, tehát lányok, fiúk, lányok, csak fiúk, mindenki puszival köszön egymásnak. Szóval Ó, ez először kicsit furcsa volt, hogy a közeli barátaimnak is csak integetek, és utána egy idegennek is puszival köszönök. Ez egy kis időbe telt megszokni. aha. Először ez nagyon furcsa volt, és a következő furcsa pillanat az volt, amikor hozzászoktam.
És egy nap felkeltem, hogy ja, persze, hogy nagy darab, szőrös férfiakat puszival köszöntök. Persze. De igen, hát ez nem egy tipik magyar dolog, az biztos. Szerintem családtagok között, tehát a bátyám és az apukám, igen, ők fognak puszit adni egymásnak, vagy megölelik egymást, nyilván, de nem, így barátok között ilyet én soha nem láttam. Ölelés, igen, kézfogás ölelés fiúknál, hogyha nagyon jóban vannak, de nem, ez a pusziszkodás, ez nem szerintem sem. Ez nagyon Nem vicces. gyakori. Nem, az nincs itt, Előfordult, hogy idegenekkel is szerintem. 10 percet beszélgettünk a buszmegállóban, hogy késik a busz, igen, na, akkor megyek, és 5 perc beszélgetés után puszival elköszöntünk egymástól, és teljesen normális volt. Ez nagyon vicces. Erről még soha nem hallottam. Nem, azért itt nem, ilyen nincs. Vagy én nem találkoztam vele. Mondjuk én nem, tehát, hogy én egy furcsa helyen lakom, El Pasoban, ami a mexikói határ mellett van. Félig Mexikó, félig Egyesült Államok, de hogy ö, csak ez a szokás nálunk is a családban, ezt, hogy így mondtad, így rájöttem, hogy tényleg, ha találkozunk, akkor még csak egy puszi, és így köszönünk egymásnak, de most ezen gondolkozom, hogy fiúk azért nem, nincs ilyen emlékem. Én sem láttam máshol Dél-Amerikában, Uh-huh. de nagyon egyszerű, mert tudod, hogy pontosan hogyan kell köszönni. Magyarországon szerintem, amikor puszival köszönünk egymásnak, szerintem pont fordítva van. Szerintem először is 2 puszival köszönünk, szerintem Uh-huh. Magyarországon. Szerintem is. És szerintem először bal oldalon, és utána jobb oldalon, szerintem. És gondolkozom, hogy merre. Szerintem ez így van. Igen, szerintem Erre is. akkor jöttem Aha. rá, amikor 3 év után visszamentem Magyarországra, és majdnem mindenkit szájon pusziltam, amikor visszamentem Magyarországra, és puszival akartak köszönni, mert mind a ketten egy irányba indultunk el, Mhm. és akkor eszembe jutott, hogy szerintem Magyarországon fordítva van. Igen, igen, ezek nagyon viccesek. Lengyel ismerőseimmel is voltak ilyen problémák annó, emlékszem, hogy melyik irányba kezdjük a puszit, ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés minden országban. Igen. És hogy hányat adunk, 1, 2, 3. Ezen kívül van még valami, ami eszedbe jutott? Mm, egy másik híres dolog az argentin kultúrában, ez a maté ivás. Az emberek szeretnek yerba matét inni. Hm. Nem tudom, hogy ismered-e ezt az italt. Hasonló, mint a zöld tea, Oké. de ez egy másik növény, és pont korábban ittam matét, úgyhogy meg tudom mutatni. Így néz ki a pohár, és a pohárban van a yerba maté, a levelek, és használunk egy szívószálat, egy Uh-huh. fém szívószálat, és ez nagyon egészséges, sok antioxidáns van benne, van egy kis koffein benne, és a hatása lágy, nem olyan erős, mint a kávénak általában. A hatása lágy, de hosszabb ideig tart. És ami érdekes benne, hogy egy csoport ember egy darab matét használ. Szóval miután iszol a fémszívószából, van egy termosz, öntenek rá több meleg vizet, és a következő ember Jó. ugyanabból a szívószából iszik, Aha. és ez is egy kicsit furcsa magyarként, külföldiként, de amikor egy nyelviskolában dolgoztam itt Argentínában, szerintem több száz emberrel ittam matét, Jézus. és soha nem volt bajom belőle, Aha. és ez olyan, mint a kávé, szeretünk beszélgetni róla, ez egy jó mód elkezdeni a beszélgetéseket, az órákat, a diákokkal. Szóval ez furcsa volt először, hogy egy másik ember után kell inni,
Meg lehet tisztítani egy kicsit, ez nem udvariatlan, de igen, egy szívószából iszik mindenki. Lehet, hogy 5 ember, lehet, hogy 10 ember. Ez egy kicsit furcsa először. Hát, ez nagyon érdekes, de ilyet itt nem tapasztaltam, viszont azt igen, hogy legalábbis az én családomban nyilván csak arról tudok beszélni, nem egész Mexikóról, de azt vettem észre, hogy sokkal nyitottabbak arra, hogy megosszunk dolgokat, italt is, meg ételt is, szóval bárki rendel bármit, mindenki mindig megkérdezi, hogy kérsz-e az enyémből. Szívószál akkor is, ha étel akkor is, tehát, hogy még mindig rosszul érzem magam tőle, hogy azt hiszem 2 hete volt, hogy mentünk egy food truckhoz, nagyon éhes voltam, és, és utána a végén vettem egy churrót is, és meg is jegyezte az anyósom, miután mondtam, hogy milyen finom volt, hogy hát nem is osztottad meg velünk, és akkor eszembe jutott, hogy olyan gyorsan megettem, hogy el is felejtettem körbe kínálni, és, és 2 héttel később is rosszul érzem magam tőle, mert tényleg, ahogy megérkezik a kajád, mindenkinek az az első, hogy kérsz, megkóstolod az enyémet is, és Ah, ja. akkor ez hasonló. Uh-huh. Mindenki beleharap a csurróba. Igen. Igen. Ja. Vagy fagyi, akkor is, hogyha kanállal eszed ilyen, minek hívják, nem fog eszembe jutni, frozen yogurt, hogy nem ilyen Aha. töltséres, hanem hogy a kanál, akkor is az ugyanazzal a kanállal kínálnak, hogy kérsz a fagyiból, és nekem is fura volt egy ideig. Azért a családban nem volt ez a probléma otthon nálunk szerintem, Mhm. mondjuk anyukámmal, de hogy például barátokkal, hát egy barátnőmnek a fagyjába én nem biztos, hogy belenyalnék, vagy ez ilyen fura lenne, nem? De így én is azt érzem, Ez hogy nekem se jutna eszembe. annyi mindenhez hozzászoktam már, hogy néha így elgondolkozom, hogy de ez amúgy nincs otthon, ugye, hogy nem nyaljuk egymás fagyját. Az én családomban nem történt ilyen, vagy nem gyakran. Talán kanállal, de Mhm. nem De gyakran. különböző kanállal akkor. Uh-huh. Legalább, igen. Van még valami, amit nehéz volt neked megszokni? Hmm, talán egy másik dolog, ami furcsa volt, hogy ugye Észak-Amerikában és Dél-Amerikában az emberek mindig megkérdezik egymástól, hogy hogy vagy, Uh-huh. és erre mindenki azt mondja, hogy jól, minden rendben, és ez nekem magyarként nem tűnt helyesnek, mert Magyarországon panaszkodunk és beszélünk a rossz dolgokról, ezzel mutatjuk, hogy bízunk a másik emberben, és fontos dolgokról beszélünk. És először nagyon tetszett, hogy mindenki pozitív, mindenki barátságos, mindenki jó dolgokról beszél, de pár hónap után hiányzott, hogy valaki beszéljen arról, hogy fáj a háta, és a macskája beteg, és a főnöke bunkó, és senki nem akart ilyenekről beszélni, hanem minden rendben, és ez nekem furcsa volt Jaj, magyarként, mert mi panaszkodunk. te vagy az én emberem, végre megért valaki. Pont szerintem egy hete beszéltem anyuval telefonon, és akkor mondtam neki, hogy bocsi, most muszáj panaszkodnom, mert itt mindenki túl vidám, és nekem néha muszáj magyarnak lenni, és egy kicsit hadd legyek depressziós néha. És volt is ilyen, hogy próbáltam itthon dolgozni, felvenni valamit, és minden technikai probléma megtörtént, ami csak megtörténhet, és nagyon ideges voltam, hogy nem tudok haladni semmivel. Mondom, jó, elmegyek sétálni. Tudod, egy ilyen mérges séta, hogy kiadjam. És pont a szomszédnak itt volt a szomszéd apukája, akivel szoktam néha beszélgetni, és akkor kérdezte, hogy jaj, hogy vagy, hova mész, mi újság, és mondtam neki, hogy rohadt mérges vagyok, elmegyek sétálni, hogy kiadjam magamból, mert semmi nem sikerül. Erre azt mondta, hogy de hát olyan szépen süt a nap, ne legyél mérges, legyél vidám, meg majd holnap, vagy később, jó? Egy 15 percig hadd legyek magyar, légy szíves. Köszönöm, majd utána leszek mexikói. Úgyhogy És nagyon, hazafelé nagyon. köszöntél neki, szia, Igen, hogy akkor már vagy? jó volt, de
te nagyon, nagyon átérzem, amit mondtál, hogy nekem is nagyon tetszett az elején, hogy mindenki pozitív, milyen jó, és néha érzem, hogy nekem ez túl sok, hogy így érzem, hogy szükségem van rá, hogy a rossz vagy negatív érzéseimet is megéljem nagyobb intenzitással, akár emberek előtt is, vagy megosszam. Igen. Igen, mint egy igazi beszélgetés, amikor az igazi gondolataimról tudok beszélni, és nem csak a jó dolgokról. Igen. Például kíváncsi vagyok, hogy neked volt ilyen tapasztalatod, hogy ha összegyűlünk családdal vagy barátokkal, akkor tényleg mindig nagyon vidám, mindig nem tudom, valamin szórakozunk, viccelődünk, játszunk, és tényleg nem tudom, 5-6 órát is eltöltünk mondjuk egy kerti sütögetésen, és ezen gondolkoztam, hogy nekem olyan emlékeim vannak a közös találkozókról Magyarországon, hogy valahol nagyon sokáig iszunk, és ilyen nagyon ilyen deep talk, nagyon mély, nehéz érzésekről, traumákról, nem tudom, ilyesmikről beszélgetünk Igen. hajnalig. Igen. Neked is Főleg hasonló? problémákról, politikai Vagy? problémákról, személyes bajokról. Igen, de itt persze az emberek szeretnek itt is a politikáról beszélni, és mindenhol vannak politikai problémák, de valamiért nekem is az az emlékem, hogy vicces dolgokról beszélünk, nevetünk, és valahogy az egész életérzés pozitívabb. Uh-huh. Igen, hogy nem megyünk olyan mélyre, és ezen csomót gondolkoztam, hogy ez vajon az én személyes dolgom-e, de és így végig gondoltam, hogy amikor volt mondjuk házi buli, ahol nem csak az én közeli barátaim voltak, hanem mások is, akkor is ezt láttam mindenkin, hogy sokat iszunk, és akkor utána nehéz dolgokról beszélgetünk, és hogy van ez a mondás, hogy sírva vigad a magyar, vagy mi? Nem így van? Igen, Így van, ugye? szerintem igen. Sírva vigad a magyar. Uh-huh. És hogy ez így nagyon elkezdtem érezni, hogy van benne valami.